Na hellóztok! Ez egy újabb unboxing lenne ismét. Nos, hát nekem jött egy ilyen sportkamera, amit látjátok. Ez az Ultra Sport and Action. Ez egy Acme kamera, 4K-s, és hát Wi-Fi-s. Ez annyit tesz, hogy lehet telefonról irányítani, vagy nézni a kamera képét, és ezáltal egész jó. 4K-s, ugye azt mutattam már, ez Wi-Fi, azt is mutattam már, vízálló, persze, hogyha benne van ebbe a tokba, ebbe a vízálló tokba, és 170 fokot fel tud venni. Hát ez kurva nagy látószög. Én szerintem. És hát akkor nem is tudom, hát ezek az alkatrészek vannak benne, de ezt majd később megmutatom részletesebben. Igen. Ugye hát az adatokat majd szerintem leírom a leírásba. Na mindegy, bontsuk is ki. Na, itt vannak ezek a tépőzavarak. Ezeket itt lettépem. Mondom, lettépem. Ha lenne körmöm, ugyebár. Azt a kurva. Hát jól ide ragasztottál. Ez... Na ennyi. Ki is van bontva. Mondom, ki is van bontva. Na, és akkor itt a kamera. Atya világ. Most látom, mennyi cucc van bele zsúfolva. Azt a kurva. Neki jó kis kínai szaga van. Fú, lesz itt mit olvasni. Király. Nos. Mindegy. Itt már el is olvastam az interneten, szóval nem lényeges. Nem is tudom, kezdjük a kamerával, vagy a kiegészítőkkel? Hát nem is tudom. Hát... Kamera az kamera. Szóval egy ilyen kameráról van szó. Nem tudom, hogy csillog-e benne. Aha, jó. 4K-s, rá is van írva, meg az Acme felirat. Természetesen. Igen, a Wi-Fi, meg az Ultra, ez nem lényeges. Akkor még ezt itt félre rakom. Hogy lássátok. Igen. Na nézzük, mik vannak a dobozban. Hú, hát ez... egy király. Kínai szaga van, na mindegy. Majd kimosom, aztán pervol lesz a szaga, de most már mindegy. Hogy, ja, igen. Ez egy szütyő, ahogy látjátok. Belefér mind a két kezem. Egész kényelmes. Nem fog sértetlen lesz, na. Hogy is mondjam. Igen. Hát igen. Ugye vannak ezek a tapadókorongok, szerintem ezt ki is veszem, majd megmutassam. Igen. Ez kb. Szerintem autóra, sisakra, motoros bukósisakra fel lehet ragasztani, letéped, ugye ez ilyen öntapadós, rányomod, aztán fel is tapad rendesen. Masszívan bírja. Ez egész jó, hogyha van motorod. Ja. Meg autód. Mindegy, ezek részletkérdés. Olyan, itt van a töltő. Nek a feje. Ez is USB-s töltő. USB-s. Mármint úgy USB-s, hogy USB-t bedugod, és akkor másodjára konnektoros, bedugod a konnektorod, aztán tölt. Ez egész jó. Mondjuk ezt is kiveszem, megmutatom, de hát ezen nagyon nincs mit mutatni. Na. Igen. Az USB, ugye mondtam, meg a két villája. Ugye? Nem is csomagolom vissza. Ide rakom a többi mellé. Így nem? Ugye még van ilyen, fú, hát ez milyen karcsú. Hát milyen karcsú már ez, de jó.
egész jó. Ilyen hajlékony. Tök jó. Súly. Egész jó. Yeah. Hát igen. Utána még jön. Hát van itt egy elég sok cucc. Ilyen csavaros. Ez is csavaros. Ja. Kettőt össze lehet csavarozni. De nem, mert ez így egy csuklós, ez jó kis csuklós cucc. Meg is mutatom. Na. Szóval van ez a talapzat, és ebbe, ugye ide fölülre, ide belejön ez, és akkor belecsavarozod, és akkor itt van a fölül ez a tekerője, amiben meg a GoPro-t bele lehet csavarozni. GoPro-t? Hülyéskedek. Ez meg kamerát be lehet csavarozni. Egész jó basszus. Van rajta ilyen állítható cucc. Igen. Na, ezt is ide rakom. Akkor még van, jó van. Ez egy ilyen érdekes csipesz. Hogyha esetleg ide be akarnám akasztani mondjuk. Úgyhogy belecsíptetni. Nekem tök mindegy, hogy mondja. Mindegy. Hát mondjuk ennél pólónál nem annyira jó. De mondjuk masszívabb, ilyen, nem is tudom, bőrkabátra felcsípteted, az ott megáll simán. De ez is jó. Még tényleg, hogy ilyen sok kiegészítőt adnak hozzá, ez jó. GoPro-nál nem nagyon láttam kiegészítőket. Neked az drága is volt, most egy pénztárca barát kamerát akarsz, akkor vegyél Acme-t. Hát igen. Van itt még, azt kell, hogy mondjam. Van itt egy egész jó kis... Ja, fejjel lefelé is lehet. Tök jó. Ez... egész jó. Fel is próbálom. De egy ilyenről van szó. Itt is csavarozható, ott is. Meg a kamerának a látószögeiben, hogy ne legyen benne, így le van lépcsőztetve, vagy nem is tudom, hogy mondjam, így le van vágva belőle, így. Mondjuk ezt majd a végén, majd megmutatom. Ja. Van egy ilyen is. Csak egy sima csavar. Hogyha esetleg fogni akarnám. Egész jó, hogy ilyen csavaró eszköz már eleve hozzá van adva. Hű. Ez egész jó. Hasznos. Mint az a többi is. A többihez. Kormányra felfogadható. Kormányra. Akár bicikli vagy motor, de mondjuk motorra szerintem inkább a bukós isakra ajánlott. Hogyha már felfogatjuk. És hát ez leginkább bicóra vagy rollerre, ha akarja valaki egyáltalán. Rendesen fel lehet fogatni. Van benne egy kis gumi, hogy azért ne sértse már meg a kormányt. Meg két csavaró-eszköz, ahogy a többinél is volt. Igen. Hát... Nos, még vannak itt. Na! Egy hátlap. Gondoltak itt hátlapra. Hogyha esetleg eltörne. Bár nem tudom. El tud törni végül is. Egy hátlap, egy cserélhető hátlap van. Akkor. Igen. Meg... még felfogatási eszköz is.
Ilyen kötegelő. Nem is tudom, ezt nem veszem ki. Szétjönne. Nem is tudom, hogy jól látszik-e, de igen. Kötegelő. Ez is jó. Na. Itt van viszont a töltőkábel. Ez igen. Ez, ja, azt hiszem ez a töltőkábel, igen. Meg hát USB-n is rá lehet dugni a tévére, vagy nem is tévé, a számítógépre. Aztán leszedni róla videókat, hogy feltöltsük. Ez egész jó, hogy ilyen USB-seket gyártanak már manapság. Jó van, ez király. Na, hát van itt még ilyen gumis pántok. Ó, törfuck. Fel lehet fogadni kutyára, vagy valamire, hallod? Macskára, vagy valamire. Tök vicces. Nem is tudom én, tudod, ilyen kötél. Ami a felfogatott, meg még egy, kettő. Meg itt van ilyen tapadós cuccdi, hogyha kézre, vagy nem tudom, hova akarod felrakni. Ja, ezek egész jók. Híja, leszünk itt a kamera mögött. Jíha. Ez meg valami, nem is tudom mi ez. Ez ilyen oldalas. Ide csípteted a kamerát. Aztán, ja. Aztán így tudod fogni, vagy nem is tudom. Olyan, mint egy kis állványocska, vagy nem is tudom. Ja, hát állványocska. Ja. Úgyhogy már csak kettő. Inkább ezt a műanyagot mutatom még. Ennyi van benne, már csak. Így. Nincs már sok. Csak egy-két dolog. Na hát, van még egy ilyen... Fú. Ez is csak egy kicsi, ez most kisebb, mint a másik. Ilyen oldalra. Ilyen kisebb a másiknál. Hát, ez is jó. Meg kell hagyni. Na nézzétek el nekem, de basszus, leállt a kamera. Komolyan nézzétek el. Fú, mindegy, most már töltőn van úgyis, tölt. Jó van, igen, nem. Ott tartottunk, hogy ez rövidebb, mint a másik, ugyebár. Igen. Ezt igen, jó. Ezt oda rakom. Ugye? Akkor már csak ezek a tapadókorongok maradtak. Ha esetleg le akarnánk szedni. Mondjuk az autóról, hogyha ráragasztottuk. És akkor itt van helyette egy másik tapadókorong. Hogyha az a másik már nem tapadna. De, ja. Tapadókorong, nem is tudom. Ilyen tapadólap. Ilyen ragasztós. Ja. Meg ugyebár, megszoktuk. Minden lencsénél van ilyen tisztogató. Ez ilyen bársony. Vagy nem is tudom. De jó szagom. Igen. Na. Hát csak a papírja marad benne, de hát ezen nagyon sok minden nincs, csak hogy mit tudom én, garancia 2 év, vagy mi a tököm. Mindegy, ezt hagyjuk. Ugye ki is fogytunk a dobozból. Ennyi volt a doboz, kérem szépen. Kérem szépen. És hát, ugye itt van maga a gépecske, amit már tudom, hogy kell kinyitni. Aha. Igen, kinyílik ez. Jó, megvan. Hú, ez király. Kijön a szépség. Tudj, haszta. Tyűha. Te tokja. Ebbe volt benne. Ha.
Nem rossz. Ez tök jó. Van itt rajta egy kis fólia. Na, ezt a fóliát elrakjuk. És nézzük, ez kibaszott jó. Ilyen kicsi. Ekkora a kezem, és hát ilyen kicsi. Hát egész jó. Mit nem mondjak. Szerintem innen is leveszem a fóliát. Mert miért ne? Igazából tök mindegy, mert nem érintő képernyős. Mármint lehet érinteni, csak hát nem érzékeli, mert nem érintő képernyős. Ugyebár. Nos, van rajta ilyen helyzetjelző, vagy nem is tudom miért tök ez. Fel van egyáltalán töltve? Na várjatok, bekapcsolom. Nem kapcsol be. Hosszan kell nyomni. Itt van-e? És írja is, hogy no card. Na most már, hát én már 2 nappal előtte vetettem SD kártyát. Ez itt is van. Ugye most benne van a nagy tokjában, hogy nem is tudom, nehogy sérüljön a kis kártya, vagy valami ilyesmi. Mindegy. Igen. Kivesszük. És belerakjuk a mi kis Acme kameránkba. Na, ez ide szépen belemegy, ugye? Kérlek szépen. Kérlek szépen. Vagy lehet, hogy rosszul dugtam bele? Ki tudja. Na, újraindítom, és már venné is a videót. Halló! Nagyon jó a kép. Hát kicsit kontrasztos, de abszolút. Nem olyan rossz. Nem olyan rossz. El kell hagyni. De mondjuk így nem nagyon látjátok, de valamit azért lehet látni. Azt a kurva, még benne vagyok a kamerába. Keci. Nagyon durva. 170 fok azért adja neki. Lol. Hogy kiemelik te? Király. Ki ne akarna egy ilyet, basszus. Hosszan kell nyomni, hogy kikapcsolt. Ez mondjuk jó dolog. Amikor ki akarom szedni az SSD-t, ezt nem tudom, hogy fog menni. Ez pont rosszul raktam be. És nem, jól raktam be. Király. Jó. Ennyit tudnék mondani a kameráról. Szerintem tesztfelvételek biztos, hogy lesznek. Igen. Lesznek. Ez Acme kamera volt. És még lesz is, mert bemutató, teszt videó következik. Szóval lássuk. Na, hello, stock! Hát ugyebár, igen. Elég jó ez a teszt videó. Péles egérke. Na. Wow. Hát nem is tudom. Talán egy kicsit kontrasztos. De egész jó a kamera. Wow. Hát ez lenyűgöz. Akkor már egyből house tourt is rendezhetek. Hát figyelj csak. Bújtatom mi hol van. Aztán ennyi. Itt a székem. Igen. Ezt nemrég vettük. Nemrég. Talán 1 hónap. Vagy ja, 1 hónapja. Igen. Itt a monitor. Billentyűzet. Akkor itt van a gépem. Hát nem is rossz. Ott a mélynyomó, meg a hangszór, de ezek mindegy. Ez a sok cucc. Az ott meg a szék.
Tedószék. Hát, mindegy. Én Petyus Gizdi lettem volna. Hogyha tetszett a videó, nyomj lájkot, illetve iratkozz fel, ha szeretnél még ilyen videókat. Szóval ennyi.